Sziasztok! Már legalább egy hónapja nálam van ez a DIU D3F elektromos bringa. Van is róla bemutató videó, ha még esetleg nem láttad, itt a linken meg tudod nézni. És azóta egész sokat használtuk, legutóbb már Olaszországba is magunkkal vittük egy lakókocsit utazásra, erről meg egyébként egy kétrészes úti film készült, ez is megtekinthető, hogyha érdekel. Meg egyébként itt a környéken is egész sokat használtuk, bejártunk vele többször a városba, meg ilyesmi, úgyhogy azt is el tudom mondani, hogy akár ilyen 20-25 kilométeres körökre is egészen elfogadhatóan kényelmes, ahhoz képest egyébként, hogy milyen kicsi. Viszont már az előbb említett bemutató videóban is mondtam, hogy azon kívül, hogy a méretéhez képest milyen nehéz, tulajdonképpen egy gondom volt vele, hogy rázós úton, amilyen például ide a hozzánk vezető 1 kilométeres kavicsos útszakasz, érezni, meg hallani is, hogy itt ebben a műanyag dobozban valami rázkódik, és valami zörög, valószínűleg az aksi, és már akkor is mondtam, hogy ha lesz rá időm, akkor lehetséges, hogy egy következő videóban megnézem, hogy mit lehet ez ellen tenni. Hát eljött az idő, ebben a videóban szétkapom, és megnézzük, hogy mit lehet elkövetni annak érdekében, hogy ez a tulajdonképpen a használatot nem befolyásoló, de azért mégiscsak egy kicsit zavaró zörgés megszűnjön. Tartsatok velem! Ennek a bringának az egész elektronikája itt ebben a vázbelsejében lévő műanyag dobozkában van, és szerintem ezt a dobozt zárva tartó csavarok pedig ilyen kis gumidugókkal lezárt lyukakban találhatóak. Én azt javaslom, egyébként mindig, amikor szétszedsz valamit és csavarokat, vagy bármi apró alkatrészeket kiszedsz, hogy ilyen kis festékes, meg egyéb spréknek a kupakját, hogyha megtartod, akkor ilyen célra tökéletes, hogy például ebbe gyűjtheted, és akkor nem szóródik, és nem veszik el. Egy ilyen hegyes karsztővel óvatosan ki tudom szedni ezeket a kis gumi föcköket. Ilyen hagyományos csillagfejű csavarhúzó kell hozzá, úgy látom. Hát, ja, egy kis olvadós ragasztó mindent a helyén tart. No mindegy, itt van az akupak, és hát látszik is, hogy gyakorlatilag ez a két ilyen fémpánt 4 csavarral tartja a helyén, és ebbe ugye, hát ez így tud mozogni, hát ez nem csoda, hogy menet közben zörög. És hát itt látszik is már, hogy itt ez a fémpánt az aksinak a műanyag burkolatát már itt meg is koptatta, ugye, ahogy az így menet közben lötyög benne, szóval ez így hosszú távon nem annyira egészséges. És az a terv, hogy ide kitalálom, hogy ide az aksi meg a fémpánt közé valami vékony anyagot így a pánt alá berakok, hogy itt ne tudjon mozogni. Na és itt van az egyik alapanyagos doboz, vagy hát ilyen kis műanyagláda, látod, itt van mindenféle ilyen maradék dolgok, amiket valaha nem dobtam el, mert ugye valamire még jó lehet. Ezt a mentalitás nekem már sokszor mentette meg a helyzetet,
hogy van hova nyúlni, amikor valamit meg kell oldani valamiből, és ebben van ilyen gumilap is, ez valami autógumi szőnyeg volt, és ebből is lehetne vágni ilyen csíkot, de arra gondoltam, hogy először ebből az ilyen polifóm-szerű, ilyen cső, hőszigetelő anyagból vágok 2 csíkot, amit ide berakok a fémpántok alá, és azt remélem, mert ennek ugye van egy valami fajta rugalmassága, hogy ez már elég lesz ahhoz, hogy megakadályozza az örgést. Meglátjuk. Na, ez most baromi stabilan áll a helyén. Ugye valamennyire összenyomódtak ezek a polifómok, baromi meleg van egyébként itt benne a műhelyben is, ott kint is 33. Most jön az, hogy megnézzük, hogy ettől, hogy itt egy kicsit ez itt vastagabb lett, ettől itt ez vissza tud elmenni a helyére ez a fedél. Úgy néz ki, hogy nem. Tehát egyszerűen itt nincs akkora hely, sajnos, hogy itt ez a vastag polifóm elférjen, úgyhogy ide valami vékonyabb dolgot kell tenni alá, úgyhogy most kiszedem. Ugye az a baj, hogy túl vastag ez a polifóm, oda lehet csavarozni ezzel a fémkerettel, de túlzottan eltartja, és akkor már nem fér be a fedél alá, úgyhogy azt gondolom, hogy első körben megpróbálom így a vastagságából, tehát a vastagságából vágok, elfelezem. És akkor így már remélhetőleg aláfér majd. Hát, nem lett valami szép, de tulajdonképpen nem is az a célja, hogy szép legyen a fedél alatt. Így már vissza fog tudni majd menni a helyére a fedél szerintem. Még arra is gondoltak egyébként, egészen igényes, hogy ezeknek a kis gumi dugóknak a dőlésszöge nem egyforma, hiszen ennek a műanyagnak is itt a dőlésszöge nem egyforma, és ott, ahol ilyen éles szögben kell a lukat elfedni, ahhoz egy olyan végű gumidugó van, ott meg ahol másmilyen szögbe kell a lukat elfedni, ahhoz meg olyan végű gumidugó van, pedig ezt ilyen sima
egyenes végű dugókkal is megoldhatták volna. Igazából ez szerintem egy teljesen igényes dolog, hogy 2-3 féle dőlésszögű ilyen gumidugót csináltak, hogy így a síkba illeszkedjen a vége, attól függetlenül, hogy itt milyen szögben áll ez a műanyag. Ez szerintem meglepő igényesség a kínai gyártó részéről. Na, az a helyzet, hogy sikerült megoldani a problémát, tulajdonképpen nem volt egy nagy kunst, ennyi volt az egész, beraktam ezt a 2 polifomcsíkot. Én továbbra is azt gondolom, ami tulajdonképpen a múltkori bemutató videó végén is volt a konklúzióm, hogy az árához képest egy tök jó kis elektromos bicikli, ez baromi jó, hogy be lehet rakni a kocsiba, befér a csomagtartóba, igazából szerintem jól is néz ki, teljesen jól működik, a hegesztései, meg minden egészen igényes és normálisan van megcsinálva. Azóta se derült ki a számomra semmi olyan probléma, amire így azt tudnám mondani, hogy igénytelen lenne, normálisan meg van csinálva. Úgyhogy én továbbra is tudom ajánlani. Hogyha esetleg a múltkori bemutató videót nem láttad, vagy kedvet kaptál egy ilyenhez, berakom a linkjét a leírásba, meg tudjátok nézni. Így meg most már nem is zörög. Na, sziasztok!